Az esős időjárás miatt az Ostermayer óvoda tornatermében gyülekeztek azok, akik részt vettek az intézmény új sportpályájának hivatalos átadóján. Az esemény az óvodások ünnepi műsorával kezdődött meg. Az összegyűlteket elsőként Nagy István köszöntötte, aki felhívta a figyelmet a gyermekkor és annak körülményeinek fontosságára. Mint fogalmazott, amit a gyermekek most megtanulnak, amit elfogadnak és természetesnek tartanak, az egész életükben meghatározó lesz. Az, hogy sportolási lehetőség van, mozgáskultúra van, számotokra biztosítva, az egész jövőtöket a leginkább meghatározza. Volt régen egy ilyen mondás, az épp testben épp lélek. És én azt hiszem, hogy ez kifejezetten fontos dolog ahhoz, hogy minden olyan dolognak, amire fölnőttek a világba, alkalmasat legyetek és meg tudjatok felelni, ahhoz biztosítani kell azokat a lehetőségeket, amellyel itt élni lehet. Árvai István köszöntő beszédében a gyermekek mellett a városlakóknak is üzent. A polgármester elmondta, minden önkormányzatnak annyit kell foglalkozni az óvodákkal, bölcsödékkel és a rábízott közintézményekkel, hogy az a város építésére szolgáljon. Örülni jó, és ez a legfontosabb, hogy tudjunk egy picit örülni mindig azoknak az eredményeknek, amit célokként magunk elé kitűztünk, és ha elértük, akkor igenis bátran örüljünk nekik. Ne legyen bennünk semmi olyan érzés, hogy visszafogjon bennünket ennek az örömnek a kifejezésébe. Úgyhogy egy pici pályának is ugyanúgy kell örülni, mint egy új intézménynek, mert azt jelenti, hogy azon az úton, azon a célok iránt, amit kijelöltünk, egyenesen haladunk. Az eseményen részt vett Molnár Andrea is, aki megköszönte a városnak, hogy biztosították a beruházáshoz szükséges önrészt, a segítséget a társasági adót felajánló Junkerwerk-Linder cégnek, a kormány támogatását, valamint a pedagógusok munkáját. Szeretném megköszönni az óvodapedagógusoknak a munkáját, hiszen építhetünk mi pályát, biztosíthatjuk az önrészt, adhatjuk hozzá a társasági adót, csinálhatunk bármit, amit szeretnénk. Hogyha az óvodapedagógusok minden nap nem nyitják ki a pályának az ajtaját, nem viszik be a gyerekeket, nem mozognak velük, azt szerint a képzési metódus szerint, amit kaptak tőlünk, akkor mindez a munka hiába való volt. A köszöntők után aztán az idő is megenyhült, és hivatalosan is átadták az óvoda új pályáját, ami lehetőséget biztosít a gyermekek mindennapi mozgásához. A pálya több sportág megismertetését is elősegíti, amihez különböző eszközök is tartoznak. Magyarországon ez a 315. ovi sportpálya, Moson-Magyaróváron pedig a második.